Hát hol lehet ez a virág? Nem tudom, na mindegy, hát én elrakom a ruhákat, elpakolom őket, ide berakom a szekrénybe. Jaj! Hát hol a virág? Csak nem a szekrénybe van. Itt van a kuckóm. Ott a kuckód. Itt van a barna, itt van Hana takarom. Takaród is. Megőrülök. Puha takarom. Puha takaród. Hát ez nagyon jó kis kuckó. Nézz, Hana. Látom. Nézd, itt bet. Mások. Hana. Tízszer vagyom, kiszállom, utána ásunk, játszani, jó? Jó. Most nem. Jó.